Figyelj! Jó volt mi? Jól összehagasztál. Gyere! Gyere! Forrod le a kezedről! Csapd össze, tapsoljál! Tapsolj egyet, Ádám! Úgy! Ügyes vagy. Na üljél föl a szánkóra! Üljél föl a szánkóra! És anya húzza a szánkót. Na ültess föl! Nézd, ülj föl, Ádám! Úgy. Igazítsd meg őt! Jó, gyere, előrébb rakjuk, jó? Úgy, mehetsz? Hoppá! Jó van. Új, de jó. Ezt is meg kellett élni. Igen. Új, de klassz volt. Hucucu. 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 Jó. Gyerünk, tapsoljunk, tapsoljunk. Na üljetek rá mind a ketten még egyszer. Tapsi, tapsi. Ráülünk mind a ketten. Figyelj. Á? Gyere, anya. Ádámmal. Mehet. Itt a kóci. Szia, kóci. Kóci, gyere vissza. Kóci, gyere ide! Itt van. Ja. Itt van Kóci is. Gyere ide, Kóci, gyere ide, gyere ide! Oké. Ja.